Gondolkodtam azon, hogy miről is szóljon a 7. videóm, hisz azért a közvetítés témát kimerítettük, persze van még néhány kérdés, aminek a megválaszolásával tartozom, de erre is sort fogok keríteni, megígérem. Mivel párkapcsolati tréner is vagyok, mivel párokkal is foglalkozom egy időben egyszerre, bár nem nagyon szeretem, ha ketten vannak nálam, de hát mondjam úgy, hogy engedtem a finom nyomásnak, és bevállaltam, hogy egyszerre ketten legyetek itt nálam. Azért nem szeretem, mert amikor előző életet nézünk, vagy karmikus feladatot boncolunk, akkor mindig jó, hogyha ketten vagyunk. Tehát csak az az ember legyen ott, akinek az életéről beszélünk, akinek az előző életét nézem, akinek a feladatával foglalkozom. Azért sokkal jobb, ha ott nincs más, csak ő. De természetesen, ha párkapcsolatot nézünk, akkor is a karma szempontjából nézzük. Az előző életből hozott feladat alapján nézzük, egymással való feladat alapján nézzük. Kezdhetem azzal, hogy amikor egy párkapcsolatban megjelenik bármelyik fél oldaláról egy harmadik, akkor ott sohasem a harmadik a hibás, sőt, igazából nincs is hibás, hisz hibákat nem követünk el, csak tanulunk, mindig csak tanulunk, mindenből tanulunk. És ugye nagyon sokszor elmondom, nagyon fontos tudni, hogy az életünket a leszületés előtt tűpontosan megírjuk. Minden eseményt, minden történést, minden embert, aki az életünkbe belekerül, tűpontosan megírunk. Valójában a lélek semmit nem bíz a véletlenre, és jól is teszi, hisz abban a környezetben, abban a közegben, ahol írjuk a következő életünket, az előző életünk tapasztalatai alapján, ott azért mondhatjuk úgy is, hogy egy steril környezetben vagyunk. Azt szoktam mondani, hogy nincs ott más, csak a Teremtő, a Jóisten, ki hogy nevezi, én és egy hatalmas tükör, amiben nézem az előző életemet, én magamat. És a párkapcsolatokra is igaz ez, hisz úgy írjuk meg a párjainkat, úgy írjuk meg a párjainkat, hogy minél több feladatot le tudjunk dolgozni az adott életben. Minél több párkapcsolati feladatot le tudjunk dolgozni az adott életben. Ha megjelenik egy harmadik, annak mindig oka van. És ott a kettő ember között hibázik valami, vagy romlott el valami, bár ugye ez sem igaz ebben a formában, hisz nem romlik el semmi. Ráadásul ne felejtsük el, hogy a harmadikat is beleírjuk az életünkbe. Tehát nem jelenik meg senki véletlenül. Ha ott valaki megjelenik, annak oka van. És azt az okot mi hoztuk létre előző életben, és ezt az okot akarjuk megoldani, ledolgozni a jelen életben. Amikor eljönnek hozzám párok, természetesen meghallgatom őket, hogy kinek mi a sérelme a másikkal szembe. Egyiknek sincs igaza, és mindkettőnek. Nem fogom egyiknek a pártját sem. Nő vagyok, de a nőjét sem. Férfi párti vagyok, de a férfiét sem. Itt mindig a karma szempontjából a hozott sors feladat alapján nézem a megoldást, a megfejtést. Nincs olyan, hogy rád pazaroltam időt vagy éveket. Nincs ilyen. Amikor valakivel összekötjük az életünket, teljesen mindegy, hogy milyen formában és mennyi időre, az ott mindig feladat. Feladatunk van egymással. Mondhatnánk azt is, hűvösen, racionálisan összeállítjuk az érzelmeinket, kicsit paradoxon, de mégiscsak valahol így van. Nem lehet racionálisan tekinteni az érzelmekre, valahol mégiscsak egy kicsit így van, amikor az életünket megírjuk, hisz hűvös racionalitással állítja össze a lélek a következő életét, persze tele érzelemmel. Szóval amikor választunk egy párt magunknak, és itt teljesen mindegy, hogy saját nemű vagy ellenkező nemű, teljesen mindegy, hogy ez milyen párkapcsolat, mindig a sorsfeladatunk szerint választjuk ki a párunkat. Amikor eljönnek hozzám a párok, és elkezdik sorolni a sérelmeiket, a fájdalmaikat, természetesen meghallgatom, de mindig minden esetben azt nézem, hogy ő mit hoz előző életéből, a párjával mit szeretne ledolgozni, a párja mit hoz előző életből, és egymással mit szeretnének ledolgozni. Azt szoktam mondani, hogy minden Júlia mellé kell egy Rómeó, és minden Rómeóhoz kell egy Júlia, különben nem darab a darab, és pedig a darabnak mennie kell, ugye? Azt tudjuk.
nem mindig ugyanazt a párt hozzuk magunknak, vagy írjuk meg magunknak, akivel előző életben bármilyen történést létrehoztunk, vagy nem fejeztünk be. Ez nagyon fontos. Egy a lényeg, ahogy szoktam mondani, a történet örök, a történet marad, hogy ezt épp melyik pár kivállalja be ezt a szerepet, az már egy más kérdés. Ha előző életben mondjuk a férj, akkor mondjuk, hogy nő, mert nő vagyok, és nehogy férfit hibáztassak. Nincs hibás, de mégiscsak egyszerűbb így megfogalmazni. Szóval, amikor megírja magának a nő a párját, a bűntudata alapján, tulajdonképpen az egész karmikus történet nem szól másról, mint bűntudatról, felelősségvállalásról, és a bűntudat megéléséről, a bűntudat ledolgozásáról. Amikor megírja magának egy nő a párját, tételezzük fel, hogy előző életben a nő megcsalta a párját, megcsalta a férjét, és ezt szeretné bűntudat okán jóvá tenni ebben az életben. Amikor megírja az előző életét, illetve megírja a következő életét, ezt az életét, akkor természetesen összeül a sértett féllel, és megbeszélik, hogy ki mit vár el a másiktól. Ha a férfi már nem haragszik a nőre, a férj már nem haragszik a feleségre, átlátja, hogy miért is történt az, ami történt, de a nőben marad egy bűntudat, amit szeretne ebben az életben ledolgozni, nem feltétlenül azt a férjét írja meg magának, akivel szemben történt, ami történt. A történet a lényeg, tehát az, hogy amit leszeretne dolgozni, ahhoz kell egy férfi. Ha az akkori férje, az előző életbéli férje nem haragszik rá, megbocsájtott neki, átlátja a helyzetet, de a nő szeretné ezt ledolgozni, akkor keres magának a lélek egy olyan férfit, akinek hasonló sérelmei vannak, hasonlóan sérült, vagy haragszik az előző életbéli feleségére, akkor megírják egymást maguknak, és ledolgozzák egymással. Tehát mindig azt szoktam mondani, hogy egy a lényeg, a történet marad, a szereplők változhatnak. Ha Rómeó megbetegszik, akkor átveszi a Rómeó szerepét egy másik Rómeó. Egy a lényeg, hogy amit a lélek szeretne ledolgozni, azt le tudja dolgozni. Amikor eljön hozzám egy pár, és elkezdünk beszélgetni, akkor mindig a sorsfeladat alapján segítem őket. Nincs olyan, hogy itt most békét kötnek, aztán hazamennek, és mégsem működik a kapcsolat, és akkor megint egymást hibáztatják. Egy a lényeg, amit én megírtam magamnak, azt dolgozzam le a másik emberrel szemben. Amit a másik ember megírt magának, azt dolgozza le velem szemben. Vagy azzal a nővel szembe, vagy azzal a férfival szembe. Tehát a lényeg, hogy a megoldás megszülessen. A sorsfeladat ki legyen pipálva, meg legyen oldva. És tulajdonképp azáltal, hogy bocsánatot kérek a másiktól, levezeklem gyakorlatilag, ami történt, ezzel megbocsátok magamnak is, és lehet akár a kapcsolatot folytatni, akár egy új kapcsolatot kezdeni, mindkét fél részéről. De feltétlen szükséges megérteni azt, hogy egymással mit tettünk. Nem jó szó az, hogy egymás ellen, mert hisz saját fejlődésünket igyekszünk megoldani minden egyes életben. Ehhez kellenek párok, ehhez kell szülőgyerek, ehhez kell nagyon sokféle kapcsolat, de lényeg az, hogy megoldjuk a saját feladatunkat, kipipáljuk a saját bűntudatunkat egy másik emberrel szemben. Nincs elpazarolt idő, nincs rátpazarolt évek, ezeket teljesen felesleges puffogtatni, ugyanis a karma roppant egyszerű, és nagyon egyértelmű. Azért állítjuk össze az egész életünket, mielőtt megszületünk, hogy a Jóisten jobbján körmölve, mert ott semmi nem befolyásol bennünket. Nincs politika, nincs vallás, nincs szomszédasszony, nincsenek haverok. Ott csak én, a teremtő és a tükör. És teljesen tisztán gondolkodva össze tudjuk rakni a következő életre a párkapcsolatunkat is. Én azt gondolom, amikor egy kapcsolat tönkre megy, én azt látom, a karma szempontjából természetesen teljesen felesleges egymást tovább bántani, egymást tovább szipolyozni, mert az csak
feladatot szül, akár ennek az életnek a folyamányaként, akár a következő életre. Tehát amikor valami elromlik, amikor valami nem működik, és érezzük azt, hogy ez már lejárt lemez, ez már nem jó, itt már nem adunk egymásnak, csak bántjuk egymást, akkor érdemes elgondolkodni azon, hogy hogyan tovább. Ezért érdemes ilyenkor beszélgetni, akkor is, hogyha szakítás a vége, akkor is, ha folytatás. Fontos megérteni azt, hogy milyen feladatot hozunk egymással szemben, mit írtunk meg, hogy akarjuk megoldani, milyen megoldó kulcsot oldottunk meg. Ha viszont megoldottuk, és nem jó együtt, akkor lépni kell. És ha bejön egy harmadik, bármelyik félnek, akkor nem szabad hibáztatni senkit valójában, pláne nem a harmadikat, hisz lehet, hogy a harmadik, az úgymond harmadikkal van a következő sorsfeladatunk. Amit nem tudunk ledolgozni a jelenlegi párunkkal, lehet, hogy le tudjuk dolgozni a következővel. És ugye a lélek mindig arra törekszik, hogy lehető legtöbb, hanem az összes sorsfeladatot megoldani az adott életben, amit megírt magának, hogy minél kevesebbet vigyünk át a következőre, és ez a párkapcsolatokra is igaz. Ha átlátjuk, hogy a párkapcsolat nem működik, ha bármiben is hiányt szenvedünk, vagy tényleg már csak bántjuk egymást, akkor érdemes elgondolkodni azon, hogy adok esélyt a másiknak is, meg magamnak is arra, hogy boldog legyen, meghozom azt a szeretetteljes döntést, hogy úgymond elengedem a másikat. Ha a karmikus feladatokat nézzük, akkor nyugodtan lehetünk jó értelemben önzőek. Mert ha én azt érzem önző módon, hogy nekem ez a kapcsolat már nem működik, és hiányérzetem van bármivel kapcsolatban, és szeretnék ebből kilépni, akkor biztos lehetek abban, hogy ez a szerződés a másik emberrel lejárt, és vár egy új szerződés valaki mással, és a partneremnek is, a társamnak, páromnak is meg kell adni azt az esélyt, azt a lehetőséget, hogy nem kötöm feleslegesen magamhoz, hisz ha a kettőnk kapcsolata nem működik, akkor a szerződésünk egymással lejárt, akkor az ő szerződése is lejárt velem. Tehát akkor szeretem igazán, hogyha megbeszéljük, átbeszéljük, hogy ez így nem működik tovább, és esélyt adunk magunknak és egymásnak a következő kapcsolatra. Vannak természetesen, itt sem lehet általánosítani. Van, amikor azt javaslom, hogy próbáljuk meg átbeszélni a dolgokat, mert a közös karmikus feladat még nem telt le, még nem járt le. És azért azt is mindig elmondom, hogy ha ezzel az energiával, ha ezzel a félbehagyott feladattal mész át egy következő kapcsolatba, akkor ezt a feladatot, ennek a feladatnak a folytatását a következő kapcsolatba kell ledolgozni, ami azt jelenti, hogy a kapcsolat lehet, hogy eleinte szép lesz és happy lesz, de ugyanoda fog kifutni, ahová az előző kapcsolat is. Mert nem oldottam meg, nem fejeztem be. De hogyha megfontoltan, átgondoltan, egymással megbeszélve tudnak kilépni párok a kapcsolatból, akkor biztosak lehetnek abba, hogy az a szerződés mindkettőjük számára lejárt. Akkor pedig a lélek adja a jeleket, hogy ez nem működik, ebben hiányt szenvedünk, itt valami nem jó, és kifelé kacsingatunk egy másik kapcsolat felé. Ez azt jelenti, hogy más valakivel van már a következő szerződésünk, amiben szintén olyan dolgok szerepelnek, amiket le akarunk dolgozni, meg akarunk fejlődni, és ezeket egyszerűen tovább kell vinni. Nem lehet azt mondani, hogy mindenki keressen fel egy olyan embert, Jóst vagy bárkit, látót, valóban látót, aki tud ebben segíteni, de mégiscsak ez lenne a célszerű talán. Mert egy kívülálló ember, aki látó, aki látja az előző életet, látja a hozott sorsfeladatokat, ő azért el tudja mondani azt, hogy mi volt a bevállalás, mi volt egymással a feladat, megoldottátok, nem oldottátok, lehet tovább lépni, ne lépjetek még tovább, még egy kicsit gondolkodjatok ezen, hogy mit kellene megoldani. Ha ugyanazzal az energiával mész egy új kapcsolatba, akkor annak ugyanaz lesz a vége. Ám ha ebben a kapcsolatban ki van pipálva, kicsit magyartanul megfogalmazva, meg van oldva az a feladat, akkor lehet lépni egy másik kapcsolatba. Akár öröm-boldogság, akár egy következő sorsfeladat megoldásaként. Nem szeretem azokat a mondatokat, hogy a gyerek kedvéért együtt maradunk.
egy kicsit több is, mint nem szeretem. Ez semmi más, mint a felelősségtől való menekülés. A döntéstől való menekülés. Egész egyszerűen talán kicsit mondhatnám azt, hogy a gyávaság megnyilvánulása. Főleg, amikor egy párkapcsolat nem működik, és elkezdenek a felek veszekedni, pláne ha durvább dolgok is történnek, az legkevésbé sem szolgálja a gyerek érdekét. Persze, tudom, a gyerek is megírta a sorsfeladatot, aláírta a szerződést a szüleivel, rendben van, de hogyha a szerződések lejárnak, és a gyerek szerződése is lejár, akkor sokkal jobb a gyereknek egy elvált szülők gyerekeként tovább élni, és esetleg jó esetben, vagy ha ledolgoztuk a feladatot, ha ledolgozták a párok a feladatot egymással, akkor ugye az történik, hogy a következő kapcsolatunk békés és harmonikus lesz, az pedig a gyereknek mindenképp jó. Sokkal jobb a gyereknek két külön család, új család, de békés, szeretetteljes család, mint az anya-apa együtt veszekedve. Ezt nagyon jó lenne, hogyha a párok felnőttként lennének képesek nézni a sorsfeladatukat, önmagukat, egymást és a gyereket, és felvállalni azt, hogy igen, ez a párkapcsolat már nem működik, beszéljük át békességben, békével, és nézzük meg, hogy mi volt a sorsfeladatunk, nézzük meg, hogy ezt megoldottuk-e, amit aláírtunk, amit bevállaltunk, és akkor engedjük el egymást. És akkor a gyereknek is sokkal jobb két békés család, mint egy, de veszekedős vitákkal tele, ahol a gyerek is csak traumatizálódik. Tehát én azt gondolom, hogyha bármelyik fél arra hivatkozik, hogy a gyerek kedvéért nem lépek, az semmi egyéb, mint felelősséghárítás, feladat fel nem vállalás, elodázása a döntésnek. Ez pedig mondhatnám, hogy karma szempontjából megint csak nem jó. Tehát ahelyett, hogy ledolgoznánk, még inkább halmozzuk. Úgyhogy ha nem működik, ha valami hibázik benne, és ha megjelenik egy harmadik, akkor biztos, hogy nem működik. Akkor egész egyszerűen át kell beszélni. Meg kell nézni, mi volt a feladat, kipipáltuk-e azt a feladatot, és célszerű elengedni egymást békével felnőtt emberként, felelősséggel gondolkodó felnőtt emberként, és esetleg megkezdeni a másik emberrel való szerződés ledolgozását. Senki nem marad egyedül. Egyébként is ebben az időszakban feladata az embereknek, feladata lenne sok embernek, vagy nagyon sok embernek, hogy megtanuljon egyedül lenni. Nagyon sok esetben azért ragaszkodnak egymáshoz a párok, mert félnek egyedül lenni. Mi lesz velem? Hát semmi, csak amit megírtam. És mivel az egész életet a halálomig megírtam, az egész életemet, ezért egyébként is semmi más nem történik, csak amit megírtam. Biztos, hogy jó dolgok történnek, a karma szempontjából mindenképp jó dolgok történnek, akkor is, ha én ezt per pillanat nem jól élem meg. Célszerű megnézni, hogy hol tart a sorsfeladat, és felnőtt felelősségteljes ember módjára akkor lépni. Mert ha az új szerződést nem kezdem el ledolgozni, akkor pedig ott súlyosbítom a sorsfeladatomat, akkor ott nem oldom meg, akkor ott vannak késleltetések, késleltető tényezők a szerződésben. Márpedig mindig mindenkinek elmondom, sokszor elmondom, a lélek nem szereti a köztes létben kötött szerződéseket megszegni, nem célszerű. Az ott kötött szerződésekhez erősen ajánlott ragaszkodni, és a lélek ragaszkodik is, hisz abban a létben, abban a köztes létben a lélek teljesen pontosan látja, hogy mi volt előző életben, kivel mi a ledolgozandó feladata ebben az életben, ha ez több emberhez kapcsolódik, akkor pedig ildomos elkezdeni ezeket a feladatokat ledolgozni. Egy biztos, ha egy párkapcsolat nem működik, akkor annak oka van. Ha valakinek belép egy harmadik, annak oka van. Lehet, hogy csak annyi a szerepe, hogy ráébressze az illetőt egy csomó mindenre, rávilágítson arra, hogy a kapcsolatában mi nem jó, mi nem működik, min kellene változtatnia,
és lehet, hogy ráébred az illető arra is, hogy valóban, bocsánat a kifejezésért, ül a langyosfosban, bátortalanság, felelősségfel nem vállalás okán, persze hivatkozva a gyerekre, mint alibinek használva, hogy azért nem lépek, vagy még nem annyira, bocsánat a kifejezésért, de mégiscsak helyén való, még nem annyira rossz, még nem annyira szar, még azért úgy el vagyok benne, meg egyébként is megszoktam. És most egy új kapcsolatban megint el kell kezdeni gondolkodni, megint el kell kezdeni alkalmazkodni, csak nem is gondolom át, hogy kompromisszumokat kötök elvtelenül, pláne, ha megjelennek a fizikai betegségek, amik ugye mindig azt jelzik, vagy az apróbb balesetek, amik mindig azt jelzik, hogy nem a helyemen vagyok, nem az utamon vagyok, és el kellene kezdeni elgondolkodni azon, hogy miért is történnek velem ezek a dolgok, hisz véletlenek nincsenek, felvállalni annak a felelősségét, kellemetlenségét, hogy igen, hozok egy döntést, mert ez, amiben vagyok, nem jó, nem működik. Szoktam mondani, hogy az élet túl rövid ahhoz, hogy olyan kapcsolatban, hogy olyan cipőt hordjunk, ami szorítja a lábunkat. Igen, hogy olyan kapcsolatban legyünk, ami nem jó, ami nem működik, és csak bántjuk egymást, és esetleg gyerekeket is. Felelősségtudat. Ez nagyon jó lenne, hogyha nagyon sok emberben felébredne. Karma elszámolásos időszak van, erről is nagyon-nagyon sokat lehet olvasni, sokat lehet hallani. Valóban felbojdul minden és mindenki, és ha felbojdul, akkor annak oka van. Célszerű lenne minden egyes történést kicsit fordítva nézni, mint ahogy emberfejjel néznénk, ahogy szoktam mondani. Ne a sértett egóval közelítsünk a történések felé, hanem gondolkodjunk el azon, hogy mi miért történik, sorsfeladat, karma, és ha megjelenik valaki, megjelenik egy harmadik, akkor mire tanít bennünket? Felhívja a figyelmünket valamire, rávilágít valamire, vagy egész egyszerűen drasztikus lépésre van szükség, akár ő vele, akár ő általa. Feladat lenne szinte mindenkinek egy kicsit egyedül lenni, 1-2 évet egyedül tölteni, hogy rájöjjön arra, hogy ki ő valójában, hogy mire is képes valójában, mindenre is. Megtapasztalja a saját erejét, a saját egyéniségét, a saját szépségét, belső szépségét, a saját stabilitását, hogy megtapasztalják az emberek. Nagyon sokan maradnak azért rossz kapcsolatban, mert félnek egyedül lenni. Pedig csak egyedül tudok igazából rájönni arra, hogy ki is vagyok én. Persze lehet mondani, hogy egy párkapcsolatban is ki lehet teljesedni, de ez így is van, főleg ha a párkapcsolat jól működik. De itt arról beszélünk, amikor a párkapcsolat már nem működik jól, valami hibázik, valami hiányérzetem van, akkor meg kell vizsgálni azt, hogy szeretném én ezt így folytatni, vagy lehetőséget adok önmagamnak és a másiknak is arra, hogy boldog legyen. Szeretem annyira, tisztelem annyira a másikat, hogy engedem, hogy boldog legyen. És megtapasztalom a saját erőmet. Persze mondhatnánk, hogy egyedül lenni nem könnyű. És akkor itt ugye meg lehet vizsgálni azt, hogy egyedül anyagilag hogy boldogulok. Akkor viszont a kapcsolatot már nem a szeretet, a szerelem, az érzelem tartja egyben, hanem az anyagi függőség. Elgondolkodtató szintén. Vagy egyszerűen csak, igen, a bátortalanság, a félelmek. Közhelyesen mondhatnám, hogy félni csupán a félelemtől kell, de mivel az egész sorsunkat megírjuk magunknak, ha azt érezzük, hogy egy kapcsolatból menni kell, mert nem működik, akkor az érzés azért jön, vagy a harmadik azért jön, mert én azt a döntést már meghoztam. A másik, a harmadik, vagy a veszekedések, a viták, vagy a betegségek, a sérülések, az apró balesetek pedig semmi más nem tesznek, mint megerősítenek abban, hogy igen, én már eldöntöttem, lépni kellene. Azt szoktuk mondani, azt szoktam mondani, hogy csak attól félek, amit már eldöntöttem. Félek megtenni egy lépést, de azért félek, mert én azt már eldöntöttem, hogy meglépem, hogy megteszem. Félelem az egység helyett. De ebben most nem menjünk bele. Szóval azért gondoltam, hogy ebben a videóban egy nagyon picit érintem a párkapcsolati kérdést, kapargatva csak a felszínét természetesen,
de nagyon fontos tudni, hogy amikor párokkal dolgozom, mindig a karma szempontjából nézem a kapcsolatot, nézzük a kapcsolatokat is. Mindig azt vizsgáljuk meg, hogy az adott emberrel a karma letelte már, a karmát ledolgoztam-e már, megbocsájtottam-e önmagamnak, a párom megbocsájtott-e önmagának, nekem, és kezdhetünk bele egy újabb sorsfeladatba, egy újabb karmikus feladatba. Nyilván 1001 kérdésetek lesz a témával kapcsolatban, egészen nyugodtan tegyétek fel, írjátok meg, és ha szeretnétek, akkor egy újabb videóban, akár a kérdésekre is választ adva, boncolgathatjuk még ezt a témát egy kicsit. Talán dióhéjba, gondolatébresztőnek, ennyit szerettem volna elmondani. Nem szabad félni a gondolatainktól, az érzéseinktől. És higgyétek el, hogyha megszületnek a gondolatok, akkor ott a döntést már megírtuk. Most már csak hagyni kell önmagunkat megélni azt, amit megírtunk. Azt szoktam mondani, hogy lehet okoskodni, lehet egózni, lehet agyalni az érzelmeinken, a belső hangon, de egy biztos, amit megírtam, az meg fog történni. Az agyalással, a gondolkodással, a félelmekkel, bármi mással csak a megtörténtét tudom hátráltatni, a megvalósulását befolyásolni nem. Mondhatnám azt is, hogy érdemes, ha megszületik a megérzés, ha megszületik a belső hang, esetleg belép a harmadik, és rávilágít dolgokra, rávilágít helyzetekre, rávilágít érzelmekre. Érdemes elgondolkodni, érdemes átgondolni, hogy mi az, amit szeretnék folytatni, hogy szeretném folytatni, vagy mi az, amit szeretnék lezárni. Érdemes felkeresni terapeutát segítséggyanánt, aki lát, aki jós vagy bármi, aki tud abban segíteni, hogy igazából miben is tud segíteni, bátorságot adni, talán döntésre útmutatást adni, hisz senki nem dönt helyettünk, nem döntök helyettetek, csak rávilágítok arra, hogy mit írtatok meg magatoknak és egymásnak. Szóval gondolatébresztő volt mindössze ez a kis videó, és hogyha bármi kérdésetek van, akkor nyugodtan írjatok, akár egy újabb videó témáját is össze tudom állítani a kérdéseitekből, és visszatérünk akkor erre a témára. Ha pedig bármilyen kérdésetek van, nyugodtan írjátok meg, ha pedig szeretnétek jönni, és úgy gondolják, hogy a kamerával is dolgozom párokkal. El ne felejtsem. Tehát nem kell személyesen jönni, kamerával is dolgozom párokkal, ugyanúgy működik, mint személyesen, és egészen nyugodtan, bátran merjetek megkeresni, merjetek kérdezni. Ha a kérdés felmerül, higgyétek el, hogy válasz is van rá. Köszönöm, ha végignéztétek a videót, és nyugodtan forduljatok hozzám, írjátok meg a kérdéseiteket, keressetek. Szeretettel üdvözöllek benneteket, köszöntelek benneteket, és legyen erőtök és bátorságotok meglépni azt, amit a belső hang mond. Akár folytatni a kapcsolatot, akár elengedni egymást. Ha megszületik a gondolat, ha megszületik a belső hang, annak oka van. Járjatok utána, merjetek szembenézni vele, kérjetek segítséget, bátran merjetek segítséget kérni, hisz ez manapság már egy hétköznapi dolog, és merjétek felvállalni azt, amit megírtatok magatoknak. Sziasztok!